Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mit szeretne közölni veled, ezt megnézzük ennél a jóslásnál. Itt látható Dendera üzenete és a gyertya mágia. Mivel itt kommunikációról van szó, én ezt a kék színű gyertyát választottam, hiszen szimbolizálja a beszélgetéseket, utal az érzelmekre is, hiszen összefüggésben áll a víz elemével, és a víz eleme utal érzelmekre. Mit akar mondani neked, azt megnézzük itt ezeknél a kártyáknál, szemben az látható, hogyan érint téged, vagy hogy válaszolj erre. Ez a kereszt jelenti a sors utatokat. Amikor a sors utak kereszteződnek, tehát ez a találkozás nem volt véletlen, azon kívül szeretne újra találkozni veled. Ez a kereszt jelenti a döntéseket is, hiszen ő elérkezik az élet útján ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkozik azon, hogyan tovább, milyen irányba. Itt láthatóak a változások és a kommunikáció. Ez a sarló, ez olyan eseményeket jelent, amikor valami olyan hirtelen jön, amikor nem is számítasz erre, tehát lesz egy meglepetés. A sarló el tud vágni, el tud távolítani valamit, vagy valakit. Itt látható ez a kígyó, ez jelentheti a változásokat, a megújulásokat, de jelenthet egy nőt is, de ez a kapcsolat lezárul, hiszen a sarló elvágja ezt a kártyát, eltávolítja ezt a nőt. És most megvan az ereje ahhoz, hogy kimondja ezt a válást. Itt van a remény hozzá, hiszen a hajó szimbolizálja a reményeket, de amit ez a hajó még jelent, utazások, változások, külföldi kapcsolatok, ez az út lehet egy belső út és egy lelki kapcsolat kettőtök között. Legyen meg a bizalmat, hiszen előre folyamodnak az események. Itt ez a víz és a lilium virág utal a tisztaságra, ő tisztázni szeretne veled valamit. Amit a lilium még jelent a lenormált kártyáknál, azok a szexuális témák. Lehet, hogy vannak ilyen gondolatok nála, és így közeledik majd hozzád, keresi a testi kapcsolatot. És hogy hat ez ki rád, hogy viszonyulj hozzá, az itt látható ezeknél a kártyáknál. Itt a torony jelenthet egy hivatalos dolgot, vagy egy bírósági ügyet. Itt kiderül az igazság, sikered lesz. Amit ez a torony még jelenthet, hogy fogva érzed magadat ebben a toronyban, úgy hat ki rád, mint egy labirintus, keresel egy megoldást, keresel egy kiutat. Ez a kiút látható lesz, hiszen a nap megvilágítja ezt az új irányt, és a gyermekek utalnak egy új kezdetre. Itt látható a négy levelű lóhere, ami szerencsét hoz. Itt lesz mozgás, előre mennek a dolgok. Az is lehet, hogy ez a férfi vagy valaki még közeledik hozzád. Itt kinyílik egy kapu, ezek a lehetőségek minden területen. Ez a kártya jelenti a nyilvánosságot és az elismeréseket is. A fa utal a gyógyító erőre, ugyanúgy, mint a kígyó. Itt lesz gyógyulás, itt a szerencse, a gyermekek utalnak erre a fiatalos kisugárzásra,
A nap jelenti ezt az életerőt. Amit a fa még jelent, hogy ő úgy érzi, hogy nálad le tud gyökerezni. Ami összefűz benneteket, az itt látható, mégpedig a tűz eleme. Ez jelenti a bátorságot, a lelkesedést, a szenvedélyeket. Itt kivirágzik valami, lesz siker, lesz egy új kezdet, de ha te egy hölgy vagy, akkor úgy a háttérből figyeld az eseményeket, hiszen te most nem tudsz dönteni, nem tudsz lépéseket tenni, vagy nem akarsz, hanem várod azt, hogy ő jelentkezzen, és visszatér hozzád. Amit ez a kártya még jelent, a múlt, az emlékek, olyan nosztalgikus minden, olyan romantikus, sőt, az is lehet, hogy rajta kívül van még valaki, aki gondol rád a múltból, és visszatér hozzád. És most átküldöm a gyertya mágiának az energiáját. Itt kommunikációról van szó, és érzelmekről van szó. Csukd be a szemed, helyezd magad kényelembe, gondolj arra, amit szeretnél elérni, vagy arra, hogy mit szeretnél hallani tőle, hiszen itt beszélgetésekről, egy találkozásról van szó. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderát!